Hát ezen a mérkőzésen a Farmas ellen játszottunk, U19-es csapatunk játszott ezt a mérkőzést. Ez igen gyengére sikerült, mert ennél sokkal jobban szoktunk játszani. Megnyertük ugyan a mérkőzést 2-0 arányba, de a helyzetek 20%-át, ha kihasználjuk, akkor 10 körül lehetett volna gól. De hát így sikerült, hogy 2-0 nyertünk. Hát fontos az, hogy megnyerjük a mérkőzést. Hát még van hátra 3 mérkőzésünk. Ha minden sikerül, akkor az első 5-ben tudunk ezzel a csapattal is végezni, mint a tavalyi évben. Mondjuk a tavalyi őszi szezonban, mondjuk ez a forduló 2 szezonval, ősszel és tavasszal. Most az őszi fordulóban igen jó álltunk, 12 mérkőzésen vezettük a mezőnyt, de aztán sérülések és a felnőtt csapathoz átkerült emberek hiányával, hát csak a 4. helyen tudtunk végezni, 5. helyen. És hát most ezt az eredményt ezzel az új csapattal reméljük tudjuk tartani majd. A játékosok közé 3-4 emberre vagyok csak elégedett. Hát elsősorban a 2 Fodor, ikrek, akik elég fiatalok még, 96-os születésűek, úgyhogy még 3 évük, 4 évük van az ifibe, ha végig ott fognak játszani. Lehet, hogy előbb kerülnek már át a földnőtt csapathoz. Hát itt ebben az osztályban van egy olyan szabály, hogy a 93-asok közé csak egyszerre 3 lehet a pályán. Ezt mi nem mindig tudtuk kihasználni, most éppen úgy alakult a helyzetünk, hogy 5-en voltak, tehát 3 mindig a pályán tudott lenni. De megmondom őszintén, ezek az idősebb játékosok nem tettek hozzá semmit a játékhoz. Tehát nem javult velük a játékunk. Hát végül is azért elégedettek lehetünk, mert megnyertük a mérkőzést. De egy gyenge színvonalú mérkőzés. Mi megpróbáltunk játszani, az ellenfél az ütött, vágott, harapott. Hát aki gyenge csapat, az mindig azt szokta csinálni, hogy lelkesen, keményen odaérnek, durván játszanak. És hát egy nagyon érdekes dolog történt ezen a meccsen. Mi egyszer szabálytalankodtunk csak egész mérkőzés alatt, de akkor se volt szabálytalan, mert a védőnk elrúgta a labdát, becsúszott, és a játékvezető sárga lapot adott neki. Az ellenfél ütött, vágott bennünket, és véletlenül egy sárgát kaptak csak, úgyhogy borzalmas. Hát ehhez idegrendszer kell kibírni. Melyik azok a posztok, amik erősebbek voltak, és melyik azok a posztok, melyik azok a területek, játékterületek, ahol gyengébbek voltunk most, és ahol javítani kell? Hát a játékunkban mindig arra törekedtünk, hogy ne rugdossuk össze-vissza a labdát, hanem szépen passzolásokkal jussunk el az ellenfél kapuja elé. Ezt meg is oldottuk most is, ragyogóan passzoltunk, vittük fel a labdákat, de az ellenfél, a Farmos csapatából egy nagyobb darab gyerekek odaálltak ugye a kapu elé, mint szoktak, ezt keményen, határozottan, és a kapusok óriási szerencsével védett. Minden labda beleakadt majdnem. Hát 2 szerencsére nem. Ebből a csapatból egy ember fog kikerülni, aki már túllépi a korosztályát. A többi maradhat, ha maradnak. Úgyhogy a csapat feltétlenül ősszel erősebb lesz, mert ugye játéktudásban gondolom fejlődnek még annyit. Van remény arra, hogy jövőre, vagy esetleg idén dobogósok legyünk? Hát az első 5-ben én úgy érzem, hogy benne leszünk. Hát, hogy aztán a 3. hely elérhető lesz, az még nem. Még van 3 mérkőzésünk, ha azt megnyernénk, akkor talán. Ki számít igazából kemény riválisnak most is a Szegnek? Hát most voltunk Nagykáta, kikaptunk 1-0-ra, úgyhogy hát szerencsétlen okok jöttek, ballagás volt szombaton, és a vezetőségünk nem tudta, vagy nem akar, nem tudom, nem. A szövetség beosztotta, tudta mindenki, hogy az egész országban ballagás van, és hát ezeknek a gyerekek nagy része vagy ballag, vagy valami ismerősük, vagy valakik ballagnak. És mégis beosztottak bennünket szombatra, és Nagykátára kellett utaznunk. A helyi csapatoknak az még csak jó, ők össze tudtak állni, de mi csak éppen 12-en mentünk el, úgy, hogy 2 gyereket az U15-ös csapatból vettünk ki, akik már elmúltak 14 évesek, mert azok játszhatnak csak a ifjúsági csapatban, U19-ben. És nagyon jól játszott. Ott sokkal jobban játszottunk, mint most itt, pedig egy igen gyenge csapattal álltunk föl. De hát
Egyik meccs ilyen, a másik olyan. Nem lehet előre tudni.